Sziasztok! A mai nap az EA Trinity botcsalád került sorra. Ezt szeretném egy kicsit bemutatni számotokra, hogy megismerjétek, mert egy nagyon klassz, finom féder sorozatról van szó. Hosszban 2,70-től 3,60 m hosszig terjednek ezek a botok. Nagyon vékony, nagyon kellemes kis bottestű, feszes kis botok sűrű gyűrűzettel, és 3 rezgős spic tartozik valamennyi bothoz. Ezeket külön találjuk meg a tokban. Van hozzá 0,75-ös, 1 ozzos, illetve 1,5 ozzos rezgőspic. Ezekkel jól tudunk alkalmazkodni különböző helyzetekhez, távolabbi dobásokhoz, közelebbi dobásokhoz, kisebb, nagyobb súlyú kosarakhoz. Így mindenféle helyzetben ki tudjuk használni ezeket a botokat. A legrövidebbel kezdeném. A 2,70-es bothoz, rövid távú horgászathoz, csatornákra, kisebb tavakra, elsősorban keszekhorgászathoz tudnám ajánlani, élmény vele fárasztani akár még egy fél kilós körüli halat is. Egyel hosszabb méret a 3 méteres, ezzel már ilyen 15-20-25 méteres távokat is kényelmesen, kellemesen meg lehet dobni, szintén azért elsősorban a keszekhorgászathoz tudnám ajánlani. A következő méretből, a 3,30-as méretből 2 különböző dobósúlyú van. Ezekből van light dobósúlyú 3,30-as, ugyanúgy ez az egészen finom dobósúly jellemzi ezt a botot, mint a 3 méteres meg a 2,70-es. És emellett ilyen közeli metódhorgászatra vagy hosszú előkés pontyozásra már nyugodtan merem ajánlani a 3,30-as médium erősségű botot. Ezzel már nyugodtan neki lehet feküdni 2-3-4 kilós pontyoknak, élményszerű a fárasztás vele, nagyon szépen dolgozik a halak alatt, szinte karikába hajlik. Köszönhetően a sűrű gyűrűelosztásnak a terhelés teljesen egyenletesen oszlik el a bottesten, gyönyörűen egy ívbe hajlik végig a bot, tényleg nagyon eredményesen, hatékonyan lehet velük fárasztani több kilós halakat is. A leghosszabb darabja ennek a botcsaládnak, az EA Trinity botcsaládnak a 3,60-as. Ez médium dobósúllyal készült, ez már inkább a nagyobb távok, 30-35-40, esetleg 50-60 méteres távokra készült bot. Ezekre a távokra tudjuk igazán jól használni, és inkább már a nagyobb testű halak horgászata az, ami ezzel célszerű. Jókat lehet pontyozni vele, vagy akár kisebb sodrású folyókon, csatornákon, nagyobb testű dévérekre, kárászokra is eredményesen lehet horgászni ezzel a bot hosszúsággal. Ami érdekessége még ezeknek a botoknak, hogy a evanyélnek a nyélosztását fölhoztuk egészen közel az orsóhoz, pontosan azért, hogy amikor letesszük tartóra a botot, akkor a hátsó bottartó villán ez a nyélosztás klasszul meg tud akadni, de ugyanakkor kézre esik a bot, nem kell túl messzire nyúlni érte. Maga az evanyél szintén egy praktikus dolog, könnyen takarítható, esztétikus, jól néz ki, és tökéletesen megfelel erre a célra, ami ennek az evanyélnek a feladata. Az orsó tartója egy ilyen csúszkán mozgó orsórögzítő, amivel teljesen biztonságosan, fixen meg lehet rögzíteni a botot. Ugyanakkor még az alsó tagon található egy horogakasztó, hogyha az összerakott szereléket félre szeretnénk tenni, akkor ebbe a horgot kiakasztva a gubancolódás veszélye nélkül le tudjuk tenni a botot. A spicceknél még megjegyezném azt, hogy a különböző dobósúlyú, illetve különböző terhelhetőségű spiccek, azok egyforma hosszúak, tehát teljesen mindegy, hogy a 0,75-öst, az 1 ozzost vagy a 1,5 ozzost tesszük bele a felső tagba, a bot hossz az ugyanannyi lesz, és így nem fordul elő az, hogy szállításnál vagy horgászat közben az egyik spic kilóg, a másik pedig másikkal pedig rövidebb lesz a bothosszunk, és így változhat esetleg a dobásnak az íve, erőssége. Én szerintem ez a tökéletes megoldás. A spiccen a gyűrűket besűrítettük, ezen a 40-45 centis spiccen 5 gyűrű található. Ennek is az a célja, hogy a terhelés a lehető legjobban eloszoljon a spiccen, és így szebben dolgozzon, jobban dolgozzon a fárasztott hal súlya, mozgása alatt.
Orsó méretbe ezekhez a botokhoz ilyen 40-es, 50-es dobméretű orsókat tudnék igazán ajánlani. Kisebbet én nem szoktam használni még ezeknél a nagyon finom botoknál sem, hiszen sokkal finomabban dolgozik a fék is egy nagyobb átmérőjű dobnál, több zsinort tudunk rátenni. A dobásoknál az, hogy egy nagyobb dobot használunk, nagyobb dobú orsót használunk, segíti a zsinórnak a lefutását az orsóról, tehát pontosabban és nagyobb távolságra tudunk ezekkel a nagyobb méretű dobokkal dobni. Ezek a botok két részből tevődnek össze, illetve hát a felső tagba természetesen a rezgőspicc az, ami még bekerül. Így tudjuk cserélni a rezgőspicceket. Ez szállítási hossz szempontjából a 360-as botnál, a leghosszabbnál, ugye azt jelenti, hogy 1,80 a szállítási hossza a botnak. Remélhetőleg ez nem akkora probléma, viszont egy dolog az nagyon biztos, hogy ár-érték arányban ezek a botok szinte verhetetlenek a magyar piacon per pillanat. Ez abból a szempontból nem mellékes dolog, hogy például akik foglalkoznak finomszerelékes féder versenyhorgászattal, azok tudják, hogy egy bothosszból, egyfajta dobósúlyból általában jó, hogyha az embernek legalább minimum 2, de inkább 3-4 darab botja van, és hogyha így valaki fel akarja szerelni magát versenyzésre alkalmas botokkal, akkor nem mindegy, hogy azokhoz milyen áron tud hozzájutni. Én úgy gondolom, hogy ez alkalmas a versenyhorgászat céljára, ez a bot család, és így anyagilag is egy elérhető versenykészletet tudunk ezekből összeállítani. Még most itt vagyunk a télbe, nagyon hideg a víz, de hamarosan már most a tavasz felé kacsingatunk. Én remélem, hogy gyorsan fog javulni az idő, melegedni a víz, és akkor egyre többen tudunk kijutni a vízpartokra. Mindenkinek bátran merem ajánlani ezeket a botokat, próbálja ki és használja a legnagyobb megelégedésére.